Én 5 nevet kértem, hogy van-e a párt birtokában, akiknek a támogatására kéritek az embereknek a figyelmét, szavazatát később majd a választáson. Meg tudjátok nevezni ezt az 5 embert? De akkor mi lenne meglepetés később? Ki az az 5 képviselőjelölt, akinek a támogatására kéritek a szavazatokat? Marci, ez nagyon kedves kérdés, de hát szerdán 2 nappal ezelőtt jelentettük be, hogy indítjuk a mozgalmat. Vannak elképzeléseik, de nagyon messze vagyunk még, egész pontosan, ugye most november van, tehát akkor még 2-2,5 hónapra vagyunk a listállításról. Amikor meghozzuk az ezzel kapcsolatos döntést, akkor nagyon szívesen tájékoztatjuk majd a Partizán nézőit exkluzív módon. Mi alapvetően értékek képviseletére kérjük a magyar támogatást. Oké, de kik fogják képviselni ezt az értéket, vagy ezeket az értékeket? Hát most éppen Katka és én képviselem ezeket az értékeket. Ki lesz a listavezető? Ilyen kérdésekkel szerintem... Ilyen jelöltjeink Annyit tisztázatok, lesznek. ti ketten rajta lesztek egyáltalán? Ezt rajta leszünk. Az első 5-ben lesztek? Büszkén, mi fogjuk vezetni ezt a listát. Igen, Marci. Melyiket Terveink lesz az szerint, első amikor majd helyen? úgy döntünk. De most Melyiket tényleg... lesz a második? Marci, ezt nem tudjuk. Majd meglátjuk, ha odaérünk. Jó, oké.